Mindig nagy öröm számomra, hogy be tudok számolni ebben az évben is újdonságokról, amit a városemeltetés területén megtörtént. 20 éve folyamatosan nevez a Virágos Magyarország környezetszépítő versenyre Győr, a város pedig szeretné győzelemmel ünnepelni a jubileumot. Erről is beszélt Radnóti Ákos, aki csütörtökön a regionális zsűrinek mutatta be az elmúlt évi legfontosabb fejlesztéseket. Az alpolgármester azt hangsúlyozta, évente 1 milliárd forintot költ az önkormányzat városüzemeltetésre, többet, mint más városok, és igyekeznek új, modern, de fenntartható fejlesztéseket megvalósítani. Mindig újdonságokkal is készülünk, hiszen hogyha végigmegyünk a városban, a Szent István úti sávelválasztó rendkívül szép és egyedire. Körforgalmak programja indult el, megszépítjük, és egyedi körforgalmak lettek. Öntözőrendszereket építünk ki. Az öntözőrendszer ugye gazdaságosabb, de hozzáteszem, hogy nem csak a belvárosban, a lakótelepi részeken is, ami igazi kuriózum, hiszen ott legkevésbé sem jellemző Magyarországon, hogy öntözőrendszerek lennének. Nagyon jelentős programokat indítottunk a műemlékek, szobrok, szökőkutak felújítására és a körülötte lévő zöld területekre is, amire szintén ez a város büszke lehet. Hát remélem a zsűri ezt fogja tapasztalni. Csütörtökön napja egy részét Győrben töltötte a csupa neves szakemberekből álló bíráló bizottság. A zsűri nem csak a belvárosban tájékozódott, de a külső kerületekben is körülnézett és pontozott. Nagyon jó véleménnyel vannak az elmúlt egy évben megvalósult fejlesztésekről, csupa pluszpont került bejegyzett füzeteikbe. Gyönyörűek lettek a Dunaparti sétányok, gratulálok hozzá. Hallom a helyiektől, hogy a győriek már teljesen betöltik a tervezett funkciókat, használatba vették, szeretik és sokat sétálnak rajta. Nagyon szép a szökőkút, amit kialakítottak a Duna, impozáns. Nagyon kevés városban látni ilyen nagyméretű, szép élővizes szökőkutakat. Stockholmban láttam ilyet utoljára, gratulálok hozzá, nagyon szép. Dunakapu tér, ami nagyon szépen megújult. Tehát én azt gondolom, hogy idénre szereztek egy csomó piros pontot. Tavaly miniszterelnöki különdíjat kapott Győr a Virágos Magyarország versenyen, ami komoly büszkeség, de ezúttal már a fődíjra tör a város. A rangos környezetszépítő verseny eredmény hirdetését ősszel tartják majd, a legvirágosabb magyar város pedig jövőre Magyarországot képviselheti az európai megmérettetésen.